Üdvözlöm Önöket! Ma egy egészen különleges vendégünk van. Egy ember, aki végigélte az emberiség történelmét. Kérem, köszöntsék Ádámot! Hol vagyok? Nem Egyiptom, nem is Párizs. Ez a 21. század. Ön éppen egy interjúban van. A küzdelem még mindig nem ért véget. Rengeteg korszakot átélt. Mondja meg őszintén, hol érezte magát a legrosszabbul? A Falanszterben. És mondja, miért pont ott? Ott megszűntem ember lenni. Nem volt nevem, nem volt célom. Csak egy feladat voltam. De hát ott rend volt, kiszámíthatóság. Rend, lélek nélkül. Ott nem lehetett álmodni. Nem lehetett hibázni sem. De élni sem. És a többi szín? Párizs, London? Párizsban vér folyt, de volt hit. Londonban elveszett az ember, de volt választása. A Falanszterbe még az sem volt. Ott nem szenvedtem, mert már nem volt kinek szenvednie. És ön mit üzenne a mai embereknek? Azt, hogy ne adják fel önmagukat, csak a kényelemért. És talán ez a legfontosabb tanulság. Az ember története még nem ért véget.